Megteltek a pekingi kórházak koronavírusos betegekkel. A folyosók főleg idős emberekkel vannak tele. A drámai helyzetet a friss járványhullám okozza, mely azután alakult ki, hogy a kínai kormány nemrégen szakított zéró Covid politikájával. Kína korábban a világ egyik legszigorúbb járványügyi szabályaival rendelkezett. A hatóságok teljes városokat zártak le, az embereknek pedig sokszor hónapokig kellett karanténban lenniük. A szigorú intézkedések viszont alapvetően sikeresek voltak, aránylag kevesen fertőződtek meg az országban. A hirtelen lazítás hatására viszont rohamosan megnőttek az esetszámok. Ennek az egyik oka, hogy Kínában még nem alakult ki a nyájimmunitás. A vírus terjedése olyan gyors, hogy van olyan város, ahol a hatóságok napi 500 000 új fertőzést regisztráltak az elmúlt időszakban.